hozzák Nagykárolyban azt, amit tulajdonképpen a gyökerek innen indultak. Szeretettel köszöntök mindenkit itt Nagykárolyban, a Károlyi kastélyban, mely mindig tökéletes helyszínnek szolgál az ilyen rangos rendezvény. Hiszen ő is lakály gyökerekkel rendelkezik. Két unoka volt, Robi az erősebb. A következőket a többi tragédiák, a szlávizmusban a deportálási kényszerében jöttek a szovjetek, hogy mesterien játszik azokkal az idősíkokkal, amelyek az életében a deportálás jövő. Felolvast, és azt mondtam, hogy te ezt megírtad. Most azt mondta, én ben is írtam. Ide kijövünk, én nem sírhatom csak. Úgyhogy ez így működik. És már korán kezdett nekem is. Mondta, ő haza akar menni. Így van. Hol? Hát Károlyi. Így van? Még egyszer köszi szépen.